Sziasztok, elérkeztünk a folytatáshoz. Na, akkor nézzük meg, hogy hol is tartottunk. Ja igen, megígértem reprezentálni egy leszállóhely elfoglalását és annak használatát. Na, összefoglaljuk el szépen. Akkor... Kicsit egyszerűen épít, na menjél már be. Menjél be. Ja? Jó, hogyha nem jelölünk ki irányt, akkor jó, hogy nem mennek be. Nézzük a egységeket, hogy harcunk. Egy két gyalogosnak már annyi lesz. Na, gyerünk. Go, go, go. Agad. Na akkor, ezeket a férőhelyek. Na, ez itt a fejlesztő rész, na akkor mit is fejlesztünk, hát akkor rakodunk. Ha ez a kék, telepítsünk közben egységeket is. Telepíteni. Addig ez a kék csík le nem megy, addig nem lehet telepíteni az egységeket. Na, hogyha lement, telepítsük. Ja, még egy tank, és még két gyalogos, ja, akkor telepítsük. Na, ameddig ez a kék szar végig nem megy, addig nem jön be a csapatszállító a pályára, és nem, addig nem rakja le az egységeinket. Na, itt a szövetségesünk a gépe. A katonái nagy őrzővédő szolgálat testenek, ez kulcsfontosan leszállóhet, már csak egy van nekünk. Na, akkor várjuk meg, megérkezik. Ja, itt ez azt lehet, hogy marad-e, vagy visszatérje. Na, most általában maradra szoktam tenni, támogatom a csapataimat. Na nézzük meg, hogy jó van, már megérkezőben van. Rakjuk vissza a maradra, és nem tudom, mit csinálni, hogy a csapat szállítunk. Na, lesz egy ilyen kékszínű, ilyen vigyula, mindjárt a csapatszállító jobb felső sarkban üzemanyag, ahogy ez lefogy, akkor visszatér a bázisra. Újra feltölti, hogy ő lehet használni. Hoppá, nem meneküljünk, mert megölik. Ami? Jó van. Jó, nem ölik le. Hát elég rég játszottam GC2-vel, szóval van mit visszaalakítanom. Rég elég profi szinten űztem a játékot. Jó, hogy éve nem játszottam vele kb. Egy csomószor kivittem. Azért már mostában gyokra előveszem, de jön már lassan a nyári szünet, mert van időm. Na, de vissza a videóhoz. Akkor mit csináljunk? Igen uram, nem probléma. Igen uram, nem Fogolkodjuk. Hagyd a területünket. Másik sereggel támadjuk bunker. Öntjük gossainkkal. Na, akkor előjük ki, nem támadjuk ezeket a rohadt szar hóverdineket. Vagy kakik. Egyétek hómot, nesze egyet fasznak annyi. Szabályra képet. Igen uram, nem probléma. Igen uram, nem probléma. Körbevesztek. Ellenség megsemmisítve. Na akkor rakjuk be a gyalogosainkat akkor a bunkerekbe. Elkaptunk egyet. Igen uram, Az is azonnal. a bunkerbe, többiek a őrzővédő szolgálat testenek, na nézzük. Látom az ellenséget uram. Na jó, van, kitartunk. Valamit a gyalogossal benyomulunk. Na akkor... Igen uram, nem probléma. Belétek. Na. Egyébként olma 10, szokjátok kiképzést, és elmondom az oroszok télen nyáron. Na. Még egy tanknak is annyi lesz, nem tudom visszavinni. Ez a második módja a Terradimnek. De ütőszereket használhatunk vele. Ops. Basszus, megtámadták a leszállóhely, gyerünk! Erősítést hívjunk! Gyerünk! Ennyire ott lóvé! Igen uram, igen uram. Ellenség megsemmisítve. Ellenség megsemmisítve. Ellenség Tovább! megsemmisítve. Igen uram, nem probléma. Szép a trap hangok. Derítsük fel a terepet.
akkor tovább, akkor jelöljük egy gyalogot, másik irányba, rakétaüzemmód be. Igen, uram. Célpont Nincs a likvidálva. potálba, a picsába. Na Előre mindegy. rá egy győzelmi helyen. Akkor következő teszt. Körbevettek. Jelöljük gyalogosainkat, Igen, és uram, nem utána probléma. nyomulás Igen, a uram, következő azonnal. győzelmi hely elfoglalására. Maradék 4 Igen, és uram. magyarul 9 gyalogossal megyünk a többi ilyen bekerítő hanművet, próbál kicsi Igen, hóni. uram, nem probléma. Na akkor. Nézzük. Csapatszállítunk a bázison. Igen, uram, azonnal. Kerítsük be őket, menjünk be az erdőbe, ez az 5 gyalogossal. Igen, uram, nem probléma. Ellenség Mozgás, megsemmisítve. ide, akkor. Igen, uram, azonnal. Jó van. Na, és az erdőbe akkor biztonságban lesznek a katonái, és nem fogják őket olyan könnyen eltalálni. Igen, uram, nem probléma. Igen, uram, nem probléma. A picsába. Nincsen támogató fegyver. Na mi? Van. Egy gyalogságjártó ágya, na mindegy. Nincs elég egysége már, hogy ezt megsemmisítsem a rohadt életbe. Igen, uram, nem Na probléma. mindegy. Igen, uram, nem probléma. Tudod, öldözős hangok. Igen, uram, azonnal. Körbevettek. Igen, uram, nem probléma. Igen, uram, nem probléma. Ahogy az épület bónusz minden gyalogosra ugyanúgy érvényes, mint ahogy az erdő bónusz is. Összes gyalogos egységre. Legyen az akár sima rohamosztagos vagy bármi egybe. Csak nagyon egy, akkor hívjuk erősítést, hogy lezúzzuk ezeket a szarokat. Körbevettek. Ellenség Már. megsemmisítve. Legyen meg a 400 AP. Na, Közelednek. és tehetjük Igen, őket. uram, azonnal. Nem lehet, uram. Na Igen, ezek a uram. vonuljunk vissza ide. Gyorsan. Ezeknek a gyalogoknak már is annyi. De viszont majd a könnyű páncélosok majd megadják nekik a lökést, Rengetegen vannak. hogy visszavonuljanak. Uhaha. Látom az ellenség. Mindjárt megérkezik az erősítés, és aztán megerőszakolom a rohadékokat. Körbevettek. Körbevettek. Elkaptunk egyet. Látom az ellenséget, uram. Lője, gyerünk! Egy győzelmi. Rengetegen vannak. Hadd bújjon a férgese! Közben állásaimat támadják, hát jó van, de a bunkerből katonák kitartanak a végsőkig. Nem probléma. Arra felkészítve, legyek öngyilkosok, amikor nagy túlerővel nem tudnak mit tenni, na, hogy megadást válasszák, jobb helyett a hősi Igen, halált. uram, nem probléma. Na, Elkaptunk elkezdtek egységeinknek, rakjuk be őket a csapatszállítóba. Ellenség Akkor megsemmisítve. jegyük mindet, nyomulás a bunkerek felé. 10-4. Na, közben pedig a másik területről nézzünk át, hogy mi történt a maradék 4 gyalogunkkal. Hát közben lövik őket, fedezékben Igen, uram, nem kell, hogy probléma. legyenek, meg Ellenség küldjük őket megsemmisítve. feljebb. Osztika, ez a szarok szarikra Körbevettek. szegény szállítójukat. Szemedben. Na, egyetek rakikát. Na, még egyszer. Ugye már. Na, Igen, uram. Heves tűz alá kerültünk. Rengetegen vannak. Meghal. Ellenség megsemmisítve. Megsütve átvétva. Igenis, uram. Ellenséges egység megsemmisítve. Igenis, uram. Igen, uram. Igen, uram, azonnal. na, közben akkor elfoglalom a második bunkert. Várok egy picit. Lesz még folytatás. A következő videóban ezt a missziót fogom majd bemutatni, hogy hogyan vittem ki. A negyedikbe viszont a vírónokat fogom majd bemutatni. Na, sziasztok!